Okay. So greetings to everybody who is watching us on the internet. Köszöntünk mindenkit, aki az interneten néz minket. And we have those who are sitting here in this room. Itt vannak azok, akik itt ülünk együtt gyűliben. And so we're ready to share some thoughts. Mi szeretnénk megosztani pár gondolatot. And okay, I would start with this, that faith and grace. Actually, I don't know if you thought about this before, but faith and grace actually helps us to make choice. Hit és kegyelem, nem tudom, hogy ezen már gondolkodtál-e ezelőtt, de hit és kegyelem helps to make choice. segít nekünk választást hozni. And that's why I think that a person who lives without faith and grace Ezért gondolom azt, hogy az az ember, akinek nincsen hite és kegyelme, actually very poor creature. Ez egy szegény ember. Yeah, and when I think about fatalism, Amikor fatalizmusról gondolkodom, and you know what fatalism is, right? Tudod, hogy mi az a fatalizmus? It's like it's a belief that, or understanding that says that everything already has been decided. Ez egy hit, vagy egy gondolkodásmód, ami arról szól, hogy minden már el van döntve. That God already has decided everything. Az, hogy Isten már mindent eldöntött. And man has no part in it. És az embernek semmi szerepe nincsen benne. And if it would be so, és hogyha ez így lenne, then actually quality of life would be so low. A minősége az életnek nagyon alacsony állna. So think about this. Szóval gondolkodj, if you don't have a choice, hogyha nincsen választásod, what kind of quality your life would have? Milyen minősége lenne az életednek? If everything is decided, for you, hogyha minden el van döntve számodra, by somebody, valaki más által, let's say by God, mondjuk azt, hogy Isten által, then what would be your part? akkor mi lenne a te feladatod? What you would do? Mit csinálnál te? But God gave man a choice. De Isten választást adott az embernek. And I thought about the choice as a privilege. És én azt gondolom, hogy a választás az egy kivételes dolog. I think many people used to say, I didn't have a choice. Nagyon sokan azt mondták, hogy nekem nincs választásom. Yes, you did. Van neked. You just didn't like it. Csak nem szereted. Or you didn't like the options you had. Nem szeretted azokat az opciókat, amiket számodra álltak. And instead of making your choice, you said, like, I didn't have a choice. Szóval ahelyett, hogy meghoztál volna egy döntést, azt mondtad, hogy nincsen választásod. And you go with the flow. És a flow-val mész. And it's like but the choice is a privilege actually. De a választás az egy kivételes dolog. And brings to the choice brings a quality to relationship. A választás lehetőség az minőséget hoz kapcsolatokba. And quality matters. És minőség az számít. Especially in relationship. Legfőképpen kapcsolatokban. What kind of, if a relationship is a low quality. Hogyha a kapcsolat az annak alacsony minősége. Then you don't actually, it's hard to value this relationship. Akkor nehéz értékelni azt a kapcsolatot. Another thing, agreement. Egy másik dolog, egyetértés. Is one of the high goals in relationships. Az egyik magasan álló cél a kapcsolatokban, fontos cél a kapcsolatokban. Agreement. Egyetértés. When you agree amikor egyetértesz with each other, egymással, and you make your choices and you agree,
és meghozod a döntéseidet, és abban egyetértesz. What a quality it brings again to the relationship. Milyen minőséget hoz az újra a kapcsolatba? I think it's important. Én azt gondolom, hogy ez fontos. So I guess we have to stop saying like I didn't have a choice. Szóval szerintem abba kell hagynunk azt mondani, hogy nincsen választásunk. And start to think. És elkezdeni azt gondolni. And start to think, start to pray, start to ask wisdom. Elkezdeni gondolni, elkezdeni imádkozni, és ask for wisdom. És kérni bölcsességet. And then, and you will see how things will change in your life actually. És látni fogod, hogyan változnak dolgok az életedben. When you make a mistake. Amikor egy hibát követsz el. I mean, we should not be afraid of making mistakes because nem kéne félnünk attól, hogy hibát követünk el. Because we will make mistakes. Mert el fogunk követni hibákat. But people who are so afraid of making mistakes. De azok az emberek, akik annyira félnek attól, hogy hibát kövessenek they el, have hard time to choose. Nehéz számukra döntést hozni. And they just play safe. És csak biztonságosan játszák. It's like a kind of step back. Egy visszalépés, egy hátralépés. It's like kind of being just try to dissolve in a crowd. És csak elvegyülni a tömegben. Become invisible part of the gray crowd. Egy része lenni, egy láthatatlan része lenni a szürke tömegnek. Which is actually what kind of life is this? Milyen az az élet? And then, relationship. Think about equality of relationship. Gondolkozz azon, hogy milyen a minősége egy kapcsolatnak. No, equal, to be equal in relationship. Hogy egyenlő feleknek lenni egy kapcsolatban. Yeah. The more relationship is equal, minél jobban egy kapcsolat egyenlő, the more meaningful is the relationship. A felek között annál jelentőségteljesebb a kapcsolat a felek között. For example, például, man actually has demonstrated very well. Az emberek nagyon szépen bemutatták, that they can have a relationship with dogs and cats. Hogy tudnak kapcsolatot teremteni kutyákkal és macskákkal. Okay, like a friendship. Barátságot. But think about this kind of friendship. De gondolkozz el ezen a fajta barátságon. Let's say you have a dog. Hogy például van egy kutyád. And you have a very good relationship with your dog. És egy nagyon jó kapcsolatod van ezzel a kutyával. But this relationship is not based on equality. De ez a kapcsolat nem az egyenlőségen alapul. I mean, it's a cute animal. Ez egy cuki állat. It's like you love it. Szereted, but your relationship will never be equal. De a kapcsolatotok soha nem lesz egyenlő. And that's why your relationship, in a sense, gets stuck somewhere. És ezért a kapcsolatotok megáll egy ponton. Doesn't matter how good is your relationship. Nem számít, hogy mennyire jó ez a kapcsolat. It's hard to develop your relationship with a dog or cat. Nehéz fejleszteni a kapcsolatodat egy kutyával. But then think about how God brought man so close to himself. És gondolkozz azon, hogy Isten hogyan hozta közelebb magához az embert. Very close to himself. Nagyon közel önmagához. You cannot bring your dog so close to yourself. Nem tudod olyan közel hozni magad hozzá a kutyádat. I mean, you can kiss dog. Tudod szeretni a kutyádat. Kiss. Csokogatni. But it doesn't mean that you brought it really close to yourself. De az nem jelenti azt, hogy önmagadhoz közel hoztad. I mean, like I'm speaking about meaningful relationship. Azon jelentőségteljes kapcsolatokról beszélek. Then blind obedience. A vak elhivatottság, a vak engedelmesség. When there is no choice. Amikor nincsen választás. No choice to disobey.
Nincsen az a választás, hogy engedetlen legyél. You know, okay, it's like what kind of relationship you can have. Milyen fajta kapcsolatot tud így lenni? I think it will not be, there will not be equality. Nem lesz, így nem lesz benne minőség. Because there's no price which is paid. Mert nincsen benne ár, amit kifizetsz. You're doing what you are told to do. Azt csinálod, amit megmondtak neked. And you're just kind of like a robot or something. És olyan leszel, mint egy robot. You know, it always will be a low quality relationship. Ez mindig egy alacsony minőségű kapcsolat lesz. You know, so fatalism leaves no room for quality relationship with God. Szóval fatalizmus nem hagy helyet Istennel való kapcsolathoz. Yeah, there will be, if you are fatalistic, there will not be a quality relationship. Hogyha fatalisztikus vagy, akkor nem lesz minőségi kapcsolatod. You know, think about spiritual definitions. Gondolkozz a spirituális megfogalmazáson. You know, it's like definition for spiritual life. A spirituális élet, szellemi életnek a fogalma, meghatározása. Okay, for example, sin. A bűn. Then forgiveness. Megbocsátás. Mercy. Kegyelem. It's all definitions of spiritual life. Ez mind a meghatározása a szellemi életnek. You know, holiness. A szentség. Justice. Igazság. Hope. Remény. You know, for a fatalistic person, egy fatalisztikus embernek all these words mean nothing actually. Mindezek a szavak semmit nem jelentenek. Because there is no choice. Mert számukra nincsen választás. You know, you don't choose. Nem választasz. To forgive or not to forgive. Hogy megbocsáss vagy ne bocsáss meg. You know, it's like a hope or not hope. Ez nincsen az, hogy reménykedsz vagy nem reménykedsz. You know, it's like but you know, but those spiritual terms that I just listed. De azok a szellemi meghatározások, amiket az imént említettem, they are not machine-like, you know, things. Azok nem masina által kreált dolgok. No, it's like nem gépi. Nem gépies dolgok. Yeah, it's like these are like really special functions, let's say. Ezek nagyon speciális funkciók. Yeah, we should make a difference between the things we can influence and things we cannot influence. Szóval különbséget kell tennünk azok között a dolgok között, amiket be tudunk, a hatással tudunk rájuk lenni, vagy nem. For example, például, there are things that we cannot actually influence. Vannak dolgok, amikre nem tudunk hatással lenni. I cannot change God's character. Nem tudom megváltoztatni Istennek a karakterjét. You know, I cannot determine my birth. Nem tudom meghatározni a születésemet. You know, I don't choose my parents. Nem én választom a családomat, I don't choose my nationality. Nem választom a nemzetiségemet. And so on. És a többi. So things I don't have a choice. Szóval ezek fölött nincsen választásom. I cannot save myself from eternal destruction. Nem tudom megmenteni magamat egy örök pusztulástól. I cannot change the laws of physics. Nem tudom megváltoztatni a fizikai szabályokat. I cannot change the laws of spiritual world. Nem tudom megváltoztatni a szellemi törvényeket. You know, it's like these are two big questions for me. Ez két nagy kérdés számomra. But there are things I can actually influence. De vannak dolgok, amikre tudok hatással. For example, believe or not to believe. Például hinni vagy nem hinni. You know, it's like I can choose. Ez az, ami között tudok választani. Will I believe what God says? Elhiszem, amit Isten mond? Or not? Vagy nem? Will I trust Him or not? Bízok benne, vagy nem? You know, choose or influence my
my destiny. Választani, vagy hatással lenni a sorsomra. You know, I can do this. Ezt tudom, ezt be tudom határolni. I can influence the work of God by prayer. Hatással tudok lenni Isten munkájára azzal, hogy imádkozom. You know, otherwise the prayer wouldn't have meaning. Máskülönben nem lenne az imának jelentősége. If it doesn't change anything, hogyha ez semmit nem változtat, why to pray? Akkor minek imádkozzak? You know, I can choose to be available. Tudom azt választani, hogy elérhető vagyok. I can choose to obey. Tudom azt választani, hogy engedelmeskedem. You know, I can influence other people. Hatással tudok lenni más emberekre. I can influence the world around me. Hatással tudok lenni a világra körülöttem. You know, so those things, some things I cannot change, but I can influence. Vannak dolgok, amiket nem tudok megváltoztatni, de tudok rájuk hatással lenni. You know, but what a privilege it is. De milyen kiváltság ez? That God gave us freedom. Hogy Isten szabadságot adott nekünk. And gave us knowledge and wisdom. És tudást és bölcsességet adott nekünk. To make our choices. Hogy meg tudjuk hozni a saját döntéseinket. I think it's very important. Ez szerintem nagyon fontos. And this is what makes us like when speaking about believers, Christians. És ez, amikor keresztényekről beszélünk. This is why it makes us special. Ez az, ami minket különlegessé tesz. You know, so you can choose. Tudsz választani. Don't be so scared that it paralyzes you. Ne legyél annyira, ne félj annyira, hogy ez megbénít. You know, because like, okay, you made a mistake, say, I'm sorry. Elkövettél egy hibát, mondd azt, hogy bocsánat. You know, and make a different choice. És hozzá egy különböző választást. You learned something, you grew in this. Tanultál valamit, és nőttél ebben. But don't stop. De ne állj meg. You know, because God will provide you, will help you. Mert Isten irányítani fog, és segíteni fog. So don't stop. Szóval ne állj meg. You know, I want to read John 7:17. Szeretném elolvasni János 7:17-et. You know, and it says here, if anyone wills to do God's will, he shall know concerning the doctrine whether it is from God or whether I speak on my own authority. Ha valaki cselekedni akarja az ő akaratát, megismerheti erről a tanításról, hogy Istentől van-e, vagy én magamtól szólok. It's okay. We were getting when we read Bible, when we hear the messages. Amikor a Bibliát olvassuk és halljuk az üzeneteket, we understand things that come from God. Akkor megértjük azokat a dolgokat, amik Istentől jönnek. And it helps. És segítenek. Helps us to make a choice. Segítenek abban, hogy választást hozzunk. Help us to get to this place where I say, okay, it's like my relationship with God, He allows me to be equal. Elhoz minket arra a helyre, ahol megértjük, hogy Istennel egyenlő helyen állunk. I understand that He is God. Megértem, hogy ő Isten. I'm not treating Him familiar. Nem úgy megszokottsággal állok hozzá. You know, I'm not speaking about this. Nem erről beszélek. But still, relationship. De mégis kapcsolat. He calls me his friend. Ő a barátjának hív engem. You know, he calls me his brother. A testvérének hív engem. In Bible, we will find it. A Bibliában ezt meg lehet találni. Why he calls me this way? Miért hív engem ennek? Why he wants to bring me so close to himself? Miért akar engem közel hozni önmagához? Why he honors my choices even when I do foolish choices? Miért tiszteli meg a választásaimat, még akkor is, hogyha ezek buta választások? You know, and he has a patience, he has a long suffering. Hogy van türelme és hosszú tűrése. And you know, he brings me up.
Felnevel engem. Gives me time. Ad nekem időt. Why? Miért? Because he wants a quality relationship with me. Mert szeretne egy minőségi kapcsolatot velem. And I like it. És ez tetszik nekem. With years, Évekkel I understand keresztül megértettem, that my relationship with God is growing each time. hogy a kapcsolatom Istennel minden egyes alkalommal nőtt. And it's not religious relationship. És ez egy nem vallásos kapcsolat. Because religious relationship has its limitations. Mert a vallásos kapcsolatnak vannak határai. But a spiritual relationship, De ez egy szellemi kapcsolat. it can grow. És ezért tud nőni. And it will grow. És ezért nőni is fog. So that's actually amazing. És ez gyönyörű. Don't you think? Nem gondolod? So that's it what I wanted to share, just kind of throw some thoughts. Szóval ezt szerettem volna megosztani, és pár gondolatot bedobni. Just to kind of as a food for thinking. Ez egy gondolkodási étel alap. Yeah. So I hope you're doing good. Szóval remélem minden rendben van veled. If not, then God is your friend. Ha nem, Isten a te barátod. And He's listening. És meghallgat téged. Share what you're suffering with. Oszd meg vele, amivel kapcsolatban most problémád van. Ask for help, for healing. Kérj segítséget és gyógyulást. Or whatever you need. Vagy amit számodra szükség van. So, God bless you. Isten áldjon.